Békesség néktek! Isten igéjét fogom olvasni nektek, a boldog mondások sorából az elsővel kezdve, a Máté evangéliuma 5. fejezetének 3. verséből. Máté evangéliuma 5. fejezet 3. vers. Boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyeknek ország. Kérünk áldást az igére, csendesedjünk el és imádkozzunk. Mennyei édesapánk, megköszönjük neked a tábor eddigi óráit, megköszönjük neked a jó társaságot, a játékokat, megköszönjük neked, hogy együtt lehetünk, és segítségül hívjuk ma este a te szent nevedet, hogy valami, ami sokkal mélyebb annál, mint amit eddig átéltünk, megérintsen, megragadjon, és elvigyen a mennybe bennünket, ahol te is lakozol. Kérünk, hogy ezért látogass meg most minket a mennyek magasságából, szellemed által, Jézus Krisztusért. Amen. Máté evangéliumában olvassuk a boldogmondásokat, és az történt, mielőtt Jézus elkezdte volna ezeket a boldogmondásokat és más nagyon fontos és hasznos tanításokat elmondani, akkor egy nagy-nagy sokaság gyűlt Jézus köré. Rengeteg ember. Ez azért történt így, mert az Úr Jézus meggyógyította a betegeket. És ahogy ez ma is rendkívüli dolog, természetfeletti dolog, akkor is az volt. És az emberek özönlöttek oda az Úr Jézushoz. Van egy ember, aki meg tudja gyógyítani a betegeket. Mindenki látni akarta Jézust. Mindenki oda akart menni hozzá. És amikor ez a nagy sokaság körülvette az Úr Jézust, akkor Jézus csinált egy nagyon furcsa dolgot, felmászott egy hegyre. És azt olvassuk a Máté evangéliuma 5. fejezetének 1. versében, mikor látta Jézus a sokaságot, felment a hegyre. Hű, de sok ember van itt, felmegyek egy kicsit hegyet mászni. És amint leült, hozzámentek a tanítványai. Nem mindenki ment hozzá, nem a sokaság ment hozzá, a tanítványai mentek hozzá. Ez a terem jól megtelt, már az utolsó helyeken is ülnek emberek, tele vannak a székek, összejött egy sokaság. És tudjátok, amikor ilyen igei alkalmak vannak, mint a ma esti, holnap reggeli, holnap esti, akkor mindig az történik, hogy Jézus kivonul ebből a sokaságból, ami ezen a táboron van, felmegy a hegyre, lelki, szellemi értelemben, és akik nem csak játszani jöttek, nem csak szórakozni jöttek, nem csak focizni jöttek, nem csak sakkozni jöttek, azok hallgatják Jézusnak a szavát. Azok az ő tanítványai, akiket tud Jézus maga tanítani. Ezzel fognak telni a reggeleink, az estéink, hogy Jézus tanítani akar a sokaságból némelyeket, akik hajlandóak kinyitni a fülüket, kinyitni a szívüket neki. A Biblia néha nagyon furcsán áll az örömhöz és a boldogsághoz. Jézus a beszédeinek az elején elkezd arról beszélni, hogy kik a boldogok. És ezeknek a sorában az első, egyébként meglátjuk, hogy majd összesen 9-szer beszél Jézus arról, hogy kik a boldogok, az első az, hogy boldogok a lelki szegények. Van, amikor a Biblia megparancsolja, hogy legyél boldog. Szerintetek lehet parancsra örülni? Mi a véleményed? Lehet örülni parancsra, vagy nem lehet örülni? Hát ne szoktuk meg, hogy a tanár bácsi azt mondja az osztályba, hogy örüljetek gyerekek, és akkor mindenki örül. Hát ez azért ez nem így megy. Vagy a szüleik is nem tudják ezt megparancsolni. Ez egy nehéz dolog. És mégis a Bibliában olvasunk olyat, örüljetek az Úrban. Egy felszólítás. Emlékeztek a száradkező ember történetére?
egy olyan ember ment be a zsinagógából, a Jézus éppen ott volt, akinek a keze teljesen el volt gémberedve. Képtelen volt használni. Biztos láthatok ilyen ember, úgy született, vagy baleset érte, teljesen össze volt gémberedve, és nem tudta használni, csak az egyik kezén tudta. A másik keze maga tehetetlen volt. És Jézus azt mondta neki, nyújts ki a kezedet! Lehet, hogyha nekem mondja Jézus, és én vagyok száradt kezű, hogy nyújtsam ki a kezemet, azt mondtam volna neki, Jézus, nem látod, hogy nem tudom kinyújtani a kezemet? Hiszen beteg vagyok. De tudjátok, amikor Jézus mond valamit, abban a beszédben erő van. Jézus szavában erő van. Ha én mondtam volna a száradt kezűnek, nyújts ki a kezedet, vagy kinevetett volna, vagy megsértődött volna. De amikor Jézus mondta a száradt kezűnek, nyújts ki a kezed, akkor az egyszer csak érezte, hogy erő jön a kezébe. Mikor én mondom, hogy örüljetek, gyerekek, akkor összehúzzátok magatok, hogy jaj, Lajos bácsi, te nem most nem tudunk beszélni. De amikor Jézus mondja, hogy örülj, akkor áthatja az ő szava ereje a te szívedet. És megmagyarázhatatlan okból elkezdesz örülni, mert meghallottad az ő szavát, mert engedelmeskedsz az ő szavát. Aztán nagyon érdekes, itt, ezen a helyen, a kilenc boldog mondásnál az Úr Jézus nem parancsolja, hogy boldogok vagytok, hanem megállapítja. Tudjátok, ti emberek, akik feljöttetek ide a hegyre, eljöttetek velem egy kis túrára, és leültetek itt a hegyen, és nem maradtatok ott a sokasságban, tulajdonképpen ti boldogok vagytok. Az emberek nézhetek egymásra, te boldog vagy? Nem, én nagyon béna vagyok. Én kikaptam a foci meccsbe, utolsó lettem a sorversenyben. Én nem vagyok boldog. De Jézus azt mondja nekünk, hogy boldogok vagyunk. Hogy lehet ez? Megállapítja, hogy boldogok vagyunk. Hát mi ebből nem érzünk semmit, de ő azt mondta, hogy boldogok vagyunk. Hogy lehetséges ez? A hallgatók azt hitték, hogy nem boldogok. A legtöbben bizonyára azt hitték. De Jézus azt mondja neki, ti boldogok vagyunk. Tudjátok, néha az embernek a szemlélete, a véleménye megváltozik, amikor egy másik oldalról néz meg egy dolgot. Nézzetek meg csak egy hegyet. Egy irányból megnézitek, és mondjátok, ez az a hegy, ami a mi falunknak a határában van. Vagy ahol szoktunk kirándulni a családdal, mindig erre a hegyre nézünk. Menjetek át a hegynek a túloldalára, és nézzétek onnan azt a hegyet. Megkérdezi tőletek valaki, ennek a hegynek a lábánál szoktatok kirándulni a családoddal? Nem, ezen a helyen még soha nem jártunk, ezt a hegyet mi nem ismerjük. Hát északi irányból nem, de déli irányból ismerjük. Csak északról máshogy néz ki. Csomó ilyen dolog van. Egyszer a feleségemmel utaztunk autóval. Egy öreg néni stoppolt az út szélén. Kéreckedett, hogy vigyék el az emberek. Hát mi felvettük, megálltunk és felvettük a nénit. Elmondott nekünk egy panaszt, mikor Istenről kezdtünk neki beszélni, azt mondta, engem nem szeret Isten. Nekem már három szívinfarktusom is volt, már háromszor majdnem meghaltam, engem nem szeret Isten. Azt mondta neki a feleségem, hát néni, tessék elképzelni, az ördög már háromszor meg akarta ölni magát, de Isten mind a háromszor megmentette. Nem engedte, hogy a néni meghalljon. A néni elgondolkodik, hát kis aranyos, erre is soha nem gondoltam. Hát milyen igaza van, de jó, hogy találkoztunk, hát engem Isten megmentett már háromszor a haláltól. Akkor megérkeztünk oda a tanyához, ahol lakott. A néni leszállt és elment. Egész máshogy szállt fel. Engem Isten nem szeret, én majdnem meghaltam. És úgy ment tovább az autóból. Engem Isten nagyon szeret, engem háromszor is megtartott. Ugyanaz történt az életében. Nem volt ott az autóban semmi változás. Csak átment a hegynek a déli oldalára, az északi oldalra, és meglátta Istennek a csodáját. Na Jézus pontosan ezt akarta csinálni azzal a sokassággal. Azokkal a tanítványokkal azt akarta. Nézzük másik oldalról a dolgokat. Ti boldogok vagytok. Ne mondd már, hogy lennénk boldogok. Megbizonyítom nektek, hogy boldogok vagytok. És ugyanezt akarja csinálni ma este az Isten veled. Az életednek az eddigi dolgai másik irányból akarja, hogy lássad. Másik irányból akar, le is kapcsolhatnád, mert ez a... Szóval
át akar vezetni egy másik oldalra, hogy onnan nézed a dolgokat. Figyeljétek, az Isten oldaláról a pénz egészen mást jelent, mint onnan, ahonnan eddig láttad. Az Isten oldaláról a megtérés egészen más jelent, mint aminek eddig láttad. Isten oldaláról az okostelefon, az internet, a csokolózás, a szerelmes levél, az öltözködés, a szóhasználat, az engedelmesség, az iskolába járás, a Biblia egészen más jelent, mint amit ti eddig megszoktatok róla. Egészen más. Isten szeretne egy új oldalról megmutatni nektek valamit. Ma a szegényekkel foglalkozunk, mindegyik boldog mondás arról szól, hogy nézzük a dolgokat egy picit másik oldalról, és meg fogjátok látni, hogy nekem van igazam, és itt tényleg boldogok vagytok. Ma a szegényekkel foglalkozunk. A szegénységről beszél Jézus. Boldogok a lelki szegények. Milyen a szegény ember szerintetek? Milyen egy szegény ember? Láttatok már szegény ember? Én minden reggel látom, amikor a fürdőszobám tükrébe belenézek. Ti nem láttatok még szegény ember? Milyen a szegényem? Hogy néznek ki? Szomorúak. Szomorúak, nagyon jó. Például a szegény ember szerintem is bizonyára szomorú, mert nincs elég pénze, futócipőre vagy táborba jönni. Milyen lehet még a szegény ember? Éhes. Éhes. Nagyon jó. Éhes a szegény ember. Szomjas. Szomjas is a szegény ember. Így van. Hát még arra sincs talán ereje, hogy elmenjen a következő kútig, hogy igyon valamit. Sokszor a szegény ember szomjas, pláne azokban az országokban, mint Izrael, ahonnan a Frank Tamásék jöttek, ahol nagyon-nagyon kevés az eső, és nagyon-nagyon kevés a víz, az egész országban egyetlen folyó van. A Jordán. Az is akkora, mint egy patak. Én már láttam. Milyen a legszegényebb ember szerintetek? Milyennek képzelitek el a világ legszegényebb emberét? Mondjad, Domi. Nincs háza. Nincs háza, például. A ruházata rongyos. A ruházata is nagyon rongyos. Mondjad? Szemétházak valaki. Szemétház? Azt mondtad? Tehát, hogy tényleg a szemét telepek mellett a szemétből építik fel a házaik. Abból az alapanyagból. Így van? Nagyon jókat mondhatok. Képzeljetek el egy olyan ember, én elképzeltem a legszegényebb emberek egyike, vagy a legeslegszegényebb ember a világon, én ezt úgy képzelem el, mint egy olyan koldust, egy koldusként képzelem el. Aki nem azért szegény, mert a munkahelyén keresett pénzt családjára költi, vagy a fűtésre, vagy élelmiszerre, hanem nincs is munkahelye, nincs bevétele. Koldus. A legszegényebb embert olyan koldusnak képzelem el, aki kinyújtja a kezét az emberek felé, és várja, hogy valamit adjanak, de közben beteg is. Én a legszegényebb embert egy beteg koldusnak képzelem el. Egy beteg koldusnak. Az Úr Jézus egyszer így szól. Ez is a Máté evangéliumában van megírva, a 11. rész, 4.-5. versében. Bemerítő Jánosnak üzen az Úr Jézus, és ezt üzeni. Felelvén Jézus mondta, menjetek el és jelentsétek Jánosnak, amiket hallotok és láttok. A vakok látnak, és a sánták járnak. A poklosok megtisztulnak, és a süketek hallanak. A halottak feltámadnak, és a szegényeknek az evangélium hirdetteti. Szegény, beteg emberek vették körül Jézust, akik nem tudtak dolgozni. Betegek voltak, sánták voltak, vakok voltak, süketek voltak. Maga tehetetlen emberek voltak, és szegények is voltak. És János a börtönben van, és Jézus üzeni Jánosnak, mondjátok meg Jánosnak, hogy ezek a dolgok történnek. És képzeljétek el, mindezek a dolgok, amiket Jézus elmondott, milyen emberekkel találkozott, milyen embereket gyógyított meg,
lelki, szellemi értelemben is igazak. Vannak olyan emberek, tudjátok, akik szellemileg vakok. Szellemileg vakok. Nem látják az Istent. Ezek a szellemi vakok. Vannak olyanok, akik szellemileg sánták. Tudjátok, a sánta ember azért biceg. Azért sánta, mert nem tud olyan egészségesen lépni. Biceg mindig egyen. És vannak olyan emberek, akiknek van egy hitük Jézusban, az egyik lábuk jó erős. Mondhatná azzal az egy lábával, hogy én hívő családba születtem, én Bibliát olvastam ma reggel, én imádkoztam, amikor Lajos bácsi azt mondta, hogy imádkozni kell. De a másik lába, amikor bizonyságot kéne tenni az iskolában Jézusról, amikor minden nap elő kéne venni a Bibliát, akkor bemicsapni. Nekem van Bibliám, én hívő családba nőttem fel, ja, kéne is csinálni ebből valamit, az már nem megy. Akkor megint megerősödik, megint elgyengül, szellemi sánták vannak. Vannak olyanok, akik leprások. A lepra a Bibliában a bűnnek a külső megjelenési formája. Amit belül elkövettél, az kívül elkezd megjelenni. A lepra betegség egy bőrbetegség. Kívül a bőrön egy foltban megjelenik egy leprás fakadék. Növekszik, és az egész tested egy bűzös fakadék lesz. Egy csúnya, büdös, undorító, rosszul néz ki, és egyszerűen elhal az ember, elevenen elrothal. Ez a lepra. Tudjátok, vannak olyanok, akik csinálják a bűnt, és elkezd megjelenni az első jele az ő bűneiknek. Egy gyümölcse a bűnnek. A bűn mindig elő fog jönni. Nem akkor jön elő a bűn, amikor csinálod. Majd később. Jön egy poklos fakadék rajtad. A bűneid miatt. Veszel egy szappant, jól ledörzsölöd, és csak azt látod, nem lehet lemosni. És próbálod eltakarni, de attól még fáj. Attól még növekszik. Vannak olyanok, akik közöttünk is leprások. A bűneiknek a következményét Isten már gyerekkorban elkezdte hatni kifelé az életükben. Amikor kijönnek azok a bűnök, megnyilvánulnak, és rájössz arra, hogy ez az én bűneimnek a következménye. Leprások! Vannak olyanok, akik süketek? Hallják a prédikációt, hallják az énekeket, de nem hallják benne Isten hangját. Van szemük, látják a színeket, látják a kivetítést, látják a focipályát, látják a sapkábukat, de nem látják Isten. Hallják a külső hangokat, de nem hallják a belső hangokat. Szellemileg süketek. Nem hallják Isten beszélni. Amikor azt mondja, szeretlek téged, megváltalak téged, érted jöttem, akarok valamit az életed, de nem hallják. A süket embernek kiabálhatsz. Tessék vigyázni, bácsi! Ne lépj el az emlára, jön egy kocsi! Hát a süket embernek mindegy. Az menni fog, még a gőzmozdony elő is odalép. A süket embernek nem tud szólni. Vannak halottak, szellemi halottak, akik soha nem születtek újjá. Akiknek nincs örök életük. Akiknek nincs a neve beírva az Isten életének a könyvébe. Szellemileg halottak. És vannak szegények, szellemi szegények, és Jézus erről beszél. Boldogok a lelki szegények, belső értelemben vett szegények. Tudjátok, kik ezek? Az Isten koldusai. Az Isten koldusai. Tudod, a koldus ott ül az útszélén, biztos láttatok nagyobb városokban koldusokat, Szegeden, Debrecenben, Budapesten, a filmekben. És jönnek el az emberek, oda se figyelnek. És azok csak kinyújtják a kezüket, vagy a kalapjukat, vagy zenélnek, és ezzel hívják fel magukra a figyelmet, és az emberek mennek. És csak gondoljatok, van olyan koldus sor, amikor az egyik koldus ül a másik mellett, a harmadik, a negyedik, pár méterenként ott van a koldus, és látnak egy embert, mindegyiknek a kalapjába, a pénzgyűjtőjébe betesz egy 10 000-est. És jön feléd az ember, és te koldus vagy, mit fogsz csinálni?
Uram, nekem is adjon, kérem, rajtam is könyörüljön. Van 4 gyerekem, meg özvegy vagyok, meg beteg vagyok, tessék nekem is adni, tessék nekem is. Amikor az Isten módosa vagy, akkor azt látod, hogy Uram, te könyörültél azon a gyereken, azon a lányon, azon a fiún is könyörültél. Te életet adtál annak is. Látom, hogy lát téged. Látom, hogy lát téged. De én nem látlak téged. Uram, kódus vagyok. Kérlek téged. Cselekedj velem is valamit. Nem tudnak már az emberek segíteni. Mindenki elmegy mellettem. Én tőled várok valamit. Tőled várok megoldást. Én a te kódusod vagyok. Az Isten kódusa. A Bibliában Jézus beszél egy olyan emberről, aki mindig csak egy másik gazdagtól kér. A Lázár. Az annak a gazdagnak volt a kódusa. Mindig tőle várt valamit. Annak a kapujában ült, annak a házánál ült. Te adj nekem valamit, csak tőled kell valami. Nem kell más, csak tőled, te nem kapod semmit. Amikor Isten kódusa vagy, az Isten szereti. Szereti, ha az ő kódusa vagy. Boldogok a lelki szegények, akik Istentől kódulnak, nem az emberektől, nem a tanároktól várják a megoldást, nem a tudománytól várják a megoldást, nem a saját erejüktől várják a megoldást, hanem egyedül Istentől. Uram, csak te tudsz rajtam könyörülni. Könyörülj úgy, ahogy az apukámon, az anyukámon, a barátomon. Mert nincs más, nem kapsz mástól semmit. Csak tőle vársz mindent. Ez a lelki szegély, aki Istennek a kódusa, aki Isten kapujában kéreget. Szerintetek a kutya a szegényebb, vagy a macska? Kutya a szegényebb. Kutya a szegényebb. Mert hogyha a macskádat elzavarod otthonról, a macskának van annyi ügyessége, jártassága, hogy még télen is megél. Megfogja az egereket, a hó alól kilássa, megtalálja magának a táplálékot. Addig kóborol, addig bujkál, addig mászik, addig próbálkozik, míg meg nem ragadja a táplálékot. A kutyádat kizavarod otthonról, éhen fog dögleni. A kutya életképtelen. Csak az embertől tud függeni. De a macska megél. Az ember nélkül. A kutya szegényebb, mint a macska. És akkor úgy mész Istenhez, hogy Uram, én egy beteg kutya vagyok. Egy vak kutya vagyok. Egy süket kutya vagyok. Egy leprás kutya vagyok. Egy halálra ítélt kutya vagyok. Ha te nem adsz nekem enni, akkor nem fogok senkitől kapni semmit. Én nem vagyok ügyes. Én nem tudom túlélni ezt a világot. Én nem tudom túlélni a bűneimet. Én nem tudom túlélni a poklot, a kárhozatot. Könyörülj rajtam, Uram. Akkor vagy te az Istennek a kódusa, amikor felismered azt, amit Jézus tanít imádkozni éppen itt a hegyi beszédben, ami mindennapi kenyerünket ad meg nékünk. Teljesen ki vagyok szolgáltatva neked. A te kódusoddá lettem. Vagy te adsz nekem kenyeret, vagy senki. És amit a konyhán adnak, abból eddig zaválhatom magam, de belül üres maradtam. A hasam tele van, a szívem üres. Mert csak e világi kenyeret ettem, de nem abból a kenyérből, amit te adtál. A kódus így kér. Nem tudom, milyen házakban laktok ti. Valaki biztos szép, nagy házban lakik, kényelmes, jól felszerelve mindennel. És lehet, hogy vannak közületek olyanok is, akik nagyon szegényes házban laknak. Vagy nagyon sokan laknak egy házban. Vagy nagyon rozoga már az a ház. Egyik ilyen, másik olyan. Hát nem tudom, hogyha jönne egy nagyon gazdag ember, és azt mondaná a szüleidnek, a családodnak, hogy nekem van egy luxus lakosztályom, egy gyönyörűséges helyem, és azt én oda ajándékozom a te családodnak. És abban a házban, abban minden, ami a kényelmedet szolgálja, ott van. Mindenkinek külön szobája lehet.
hatalmas nagy lakótéren, mindenféle berendezésen. Kint az udvaron játszótér van, nem csak egy játék van rajta, nem csak hinta van, hanem különféle mászókák, mindenféle ellátás, kis park is van, egy kis patak csörgedezik keresztül azon. Van ott egy istáló is, vannak benne lovak, egy gyönyörűséges hely, és még egy kis úszómedence is van. Ha akármilyen házba laksz, rozogába vagy nagyon szépen, jönne egy ilyen ajánlat, hogy valakinek megesett a szíve rajtad, vagy egyszerűen csak adakozó jókedve van, és rátok gondolt, nem tudom, mit csinálnátok. Én nagyon örülnék egyébként. A lovaknak nem annyira, de a gyerekeim miatt mondtam, hogy ló is lett. De én nagyon örülnék. Ott pancsolnék a úszómedencébe, érezném a nagy helyet, a gyönyörű, szép, erős, nagy, hatalmas, gazdag házat. És nem csak akkor örülnék, amikor beköltözök oda, hanem képzeljétek el, hogy apukátok jön egy papírral, kezében van, gyerekek, új házba fogunk költözni. Nézzétek, itt van egy végzés, itt van egy jogerős írás, amit aláírt a tulajdonos, hogy miénk a ház, megkaptuk ezt a házat. Tudod, a gyerekek felugrálnak az asztal mellől, úrá, apuka, új házba megyünk, én fogok lovagolni, én úszni fogok a medencében, játszótéren leszek, én a parkba fogok sétálni, ott fogunk focizni majd, mindenki boldog lenne, ugye izgatottak lennétek. Akármilyen düledező házba laknátok, de jó, el fogunk innen költözni. Erről beszél itt Jézus. Lelkikoldus vagy, nyomorult vagy, szerencsétlen vagy, leprás vagy. Boldog vagy, mert tiéd a mennyek ország. És ebben a papírunk van, tudjátok? És a mi papírunkat úgy hívják, hogy Biblia. Isten írta a saját vérével. És azt mondta, megadom neked ezt. Megadom neked a mennyek országát. Azért van, azt tudjátok, hogy olyan hívő emberek vannak, akiket élve elégetnek. Mai napig. Nem mindenütt ilyen jó kis finom helyzet, mint itt. Hogy Andris azon izgul, hogy ki ne hűljön a kaja, mert alig akarunk oda menni megenni. Valahol az ilyen helyeken, mint ez a tábor, hogy a keresztény családokra rátörnek, és megölik őket gyerekestül, asszonyostól, mindenestől. És tudjátok, milyenek ezek az emberek? Boldogok. Örülnek. Minek örülnek? Annak örülnek, hogy övék a mennyek ország. A hívők annak örülnek, hogy övék a mennyek ország. Egy olyan nyomorult hely ez a világ, nekem ebből nem kell semmi. És egy olyan csodálatos hely a mennyek országban, hogy abból nekem kell minden. Tudjátok-e, mit jelent az a szó, hogy előleg? Előleg. Valaki egy nagy pénzt fog adni valamiért, a jövőben, majd, és a szándéka komolyságát akarja kifejezni, akkor előleget ad. És akinek az a nagy pénz majd bejön, mondjuk elad egy házat, az várja az előleget. Elhiszem, hogy megveszed a házamat. Jó, hogy látom, hogy aláírtad a papírt. Biztos, hogy ki fogom fizetni azt a 14.714.526 forintot. Na de akkor hiszem, hogyha abból a 14 millió forintból ide az négyet, és az én kezembe fogom, akkor már elhiszem, akkor kiköltözök és átadom neked a házamat, és várom majd a többit is. Tudjátok, mi a hívő élet? Mi az újjászületés? Mi a kereszténység? Hogy Isten átadta nekünk az előleget. Mi nem csak egy ígéret miatt hiszünk Isten, hogy majd a mennyben jó lesz nekünk, hanem ránk kitöltetett Isten szelleme. Tudjátok mi az? Hogy itt a Földön, mielőtt én bemennék a mennybe, azelőtt a menny belém jön. Értitek? De ez nem mese, értitek? Ezt megtapasztaltam én, a másik, a harmadik, a tizedik, az ezredik, 2000 éve ez megy. És ha engem most itt elevenen elégetnének a hitemért, én olyan boldogan vállalnám, halljátok, mert én kaptam a mennyből. Én érzem a menny ízét, én tudom milyen lesz ott. Én oda megyek. És Isten ma este oda hív téged? Érezd meg az előlegnek az ízét.
Ad neked Isten abból, ami ott lesz. Ad neked békét. Ad neked örömöt. Ad neked áldást. Ad neked kegyelmet. Ad neked veszettetést. És meglátod őt. És azt mondod, Uram, látlak. Meghallod őt, és Uram, hallok téged. Jaj, amikor én megszerettem a feleségemet, halljátok. Én nagyon szerettem a hangját hallani. Én azt mondtam, ebből az édes hangból nekem több kell. Én nagyon szerettem nézegetni őt, de azt mondtam, neki én többet akarom látni, hát nem csak egy-két órát, egy héten, és sokkal többet akarok belőle. Amikor én látom Jézust, azt mondom, nekem ez nem elég, Uram. Amikor hallom őt, azt mondom, nagyon jó, hogy szólsz, de nekem ez még kevés. Én be akarok menni a te országodban, el akarok jutni a mennyek országába. Azt mondja Isten, akkor tőlem kérdezd. És akkor tudjátok, hogy én koldus letérdelek, Uram, kérlek téged. Hát adj nekem a te mennyek országát, add az én szívembe, hogy tele legyen mennyel az én szívem. Nem a bűneimmel, hanem a te kegyelmeddel. És nem a saját erőmből, hanem a te kegyelmeddől. Ezt akarja átadni neked, ezt az előleget ma Isten. És hívni arra a csodálatos örökségre, ami a miénk, akik Isten koldusai vagyunk, akik boldogok vagyunk. És én ezért szeretnék imádkozni most, hogy Isten segítsen el valahogy, nem az én két szép szememért, vagy hangos prédikációimért, vagy könnyeimért. Tehát ezek elmúlnak majd, ezek semmit nem érnek, hanem amikor Isten valamit beletesz a te szívedbe, az nem múlik el. Ez a tábor elmúlik, engem is lehet, hogy már... Majd egyszer eljöttök a temetésemre és eltemettek. A világon minden elmúlik, ti is el fogtok múlni, de az Isten beszéde, amit felolvastam, az megmarad örökké. És ebben az örökké valóságban hív ma este Isten téged. Ha azt mondod, nekem ez kell, akkor azt nem tőlem fogod megkapni, nem is ezt a táborból, hanem Istentől. És akkor az ő boldogságával kell válni. És ma este együtt fogok imádkozni azokkal, akik ezt kérik Istentől. És én elkezdem, és ha valaki szeretne bemenni az Isten országába, és szeretné átvenni az előleget, mint Isten az őt szeretőknek kínál ma este is, akkor kérje, ne szégyeljed magadat. Az éhes koldus nem szégyelli, hogy éhes koldus. Ott már nincs lejjebb, tudjátok. Az éhes koldus már nem tud lejjebb. Azt felkérlek. Adjon nekem is abból a 10 000 forintból, én is kérek. Ha akarsz bekerülni az ő országába, imádkozz. Én nem parancsolom meg, hogy hangosan. Lehet némán is imádkozni. De ha szeretnél bekerülni, akkor kiálts fel hozzá. Uram, kérlek, könyörülj rajtam. Elkezdem, várom, hogy ti imádkozzatok, és azután be is fogunk fejezni. Így csendesedjünk el. Istenem, köszönöm neked, hogy nagyon jó vagy, nagyon szeretsz. Te át kell törd a látható világot, hogy láthatóvá váljon a számunkra, vakok, süketek számára is. Kérlek, hogy add meg ezt a kegyelmet, Uram, hogy ma este itt a gyerekek meglássanak, meghallják téged, meggyógyuljanak a leprából, a szellemi betegségeiktől tőled kérjenek, és tőled kapjanak új és örök életet. Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen. Köszönöm, hogy mi élhetünk és kaphatunk a te kegyelmedből, és köszönöm, hogy te adsz nekünk lelki elevet. Amen. Amen. Drága mennyi édesatyám, én is hálás szívem, köszönöm, Uram, a te igéret, köszönöm a te kegyelmedet, és köszönöm azt az áldozatot, amit értem helyettem, és miatt van bemutattál a keresztre. Legyen ezért tiéd a dicsőség, mindörökké. Amen. Amen.
semmi más nem elégítetnek, csak te, sem barátok, sem testvérek, sem semmilyen más öröm. És kérlek téged, hogy te elindíts meg, hogy te adj a tiédből. Kérlek téged újból is szeretnénk belőled menteni. És köszönöm, hogy megígérted, hogy aki téged, aki hozzád jön, az nem ered ki semmiképpen, és aki tőled kér, az mind kap. Én is így kérlek ebben a hitben. Amen. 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 Jézus, köszönjük ezt a tábort, és adtad, hogy én is ilyen szegényből megtérhessem. Amen. Amen. Uram Istenem, Te hallod azokat az imákat is, amiket az emberi fül nem hall. És Te tudsz úgy beszélni, amit az emberi fül nem hall. Van egy olyan csatorna, amin keresztül beszélsz az embernek a szívével. Köszönjük, hogy elkezdted, és kérünk Téged, hogy folytasd. Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen.